Szimbád első utazása. Szimbád egy délután feküdt a pamlagán. Jó, inkább heverészett. És arra gondolt, megvan mindene, menő ház, meg halk lanczene, de mégis unja az egészet. Már süllyedt le a napkorongja, és ragyogtak a függönyök, míg ő csak egyre dünnyögött, hogy megöli az unalom, hiába a vagyon, a sok szolgája itt. Hisz az kéne, hogy bebolyongja az emberek országait. Ezért felugrott Szimbád. Jó, akkor hajózni fogok. Majd munkához fogott. Mire feljött a holdvilág, eladta néhány holmiát a piacon, vett belőle mindent, mit csak látni látott, csizmát, szíjat, hátizsákot, ládát, dupla fedeleset, meg egy hordót, mi, ha vízbe esett, blügy, nyugodtan ázhatott, aztán egy vízhatlan ruházatot, aztán vett belőle jó előre, már is a bugyos nadrágjába bugyellárist, távcsövet, meg kötelet, és szóval egy klassz fölszerelést. És Szimbád arra ébredt másnap reggel, hogy a szolgája már tevét nyergel. Így hát sóhajtva mélyet, paskolva a málhát, ahogy a tevét vitte a lába, eltevegelt Bászra városába, és már 8-at mutatott az óra, mikor néhány kereskedővel fölszállt egy hajóra. Aztán illaberek útnak eredt. Utaztak szigetről szigetre, a hálójuk kivetve, majd tengerről tengerre, ahol madár se jár, sem gerle, sem sirály, szirtfokról szirtfokra, stb. A történetet itt már kéne löködni, szóval elértek egy szigethez, melytől elállt Szimbád szava. Tehát tökre jó, hogy a kapitány már a horgonyt engedte le, hisz a sziget dús fákkal volt tele. Lágy homok szívta a tengervizét, édes mangók lógtak mindenfele, és más egzotikus izék, így hát Szimbád azt rikkantotta. Hű, de hű, ez gyönyörű, mint a paradicsom maga! És mind kiszálltak ott, hogy rendezzenek egy evészetet, ivászatot, kisorsolták, ki főz, ki mosogat, aztán, mint a húzat, raktak egy nagy tüzet, és föltették rá a lábosokat. Szimbád meg, amíg sült a csirke és főtt a lencse, elnyúlt a parton kélyesen. De jó nekem, ebédelek most egy nagyot, és micsoda szerencse, hogy nem otthon vagyok. Babla, Bagdad. Többet nem nézek feléje sem. Nyugis élet? Megtagadom. Vitorlán szállni szabadon. Ez az izgalmas. De ekkor a kapitány zilált hajjal, hé! Kiabálni kezdett a többiek felé. Jaj! Mindenki meneküljön, mert meghal, hisz ez a sziget igazából egy nagy hal. Siessetek, nyugodt fajta, de ti tüzet gyújtottatok rajta, és most a bőrét égeti. A háta még a víz fölött van, itt felül, de nem sokára alámerül, és mind a vízbe fúltok. Az utasok jaj, menekültek, hátrahagyva a sok edényt meg csirkesültet, és volt, aki elérte a hajót, de voltak, akiknek nem sikerült, hisz a sziget lemerült mindennel, ami rajta volt. Na és Szimbád? A bárkát ő sem éri el? Nem hát. Hallatlan hullámlottyan, ő meg a vízbe pottyan, és most kalimpál a kezeivel. Segítsünk neki, gyere! 1, a kaftánt vegye le, húszni így elég nehéz. 2, ott libeg egy fadarab, merd ki Szimbádot, és rakd rá, mint egy ázott madarat. Látod? Föléled, újra rugdal. Szimbád, hajrá! Evezz a lábaiddal! De hiába jár a lába, hisz ahó! Elmegy a hajó, és ott hagyja őt a vízben. Majd leszáll a vaksötét, az ég elhúzza függönyét, és Szimbád már az orráig se lát. Hát fölkiált. Jaj, mi jöhet még? Bárcsak otthon lehetnék, a pamlagon magamra húznám most a paplanom, és szürcsölnék finom teát. Aztán 2 nap, 2 éjjel át így hánykódik. Cudar a helyzete. És te? Szegény, hogy átfagyott, sóhajtasz egy nagyot. Na de a sóhajod Szimbádot elsodorja.
hullámbukik hullámfodorra, és ő, mint egy számkivetett, elér egy szigetet, de most már egy valódit. Sú, fúj a szél. Nézd, itt van Szimbád, alig él. A tenyeremben tartom. Vagyis nem, itt fekszik a parton. Körötte fák, sok ízletes gyümölcsel, csörgedező patak, virágok, madarak hajnali hangjai, de ő csak ájultan hever. Bögdösd meg egy kicsit. Na, költsd fel! Szimbád! Szimbád! Erre megébred. Szimbád, keresd már valami ebédet! Így hát a patakból iszik, aztán meg eszik. Néhány gyümölcsöt a fákról lever, és tele eszi magát, degeszik. Aztán nyújtózkodik, és elindul. Hogy merre? Mutatom. Megy túl a fákon, túl a patakon, megy a sziget hegyein túl, erre kiált, arra kiált, ám de nem lát emberfiát. Ó, sajog föl, és jó, túléltem a hajótörést, itt vagyok, és lélegzem. De édes, szép szakállam, nincs itt egy teremtett lélek sem. Szimbád tehát ment, lépett, ügetett, és keresztül kasul járta a szigetet. És bár kedve rossz volt, és a lába fáradt, fölmászott egy pálmafára, hogy messze körbenézzen. Erre kelet, arra nyugat, de nem látott mást, csak eget, vizet, homokzátonyokat. Ám egyszer csak észrevett a távolban valamit. Ez micsoda? De vakít! Mi lehet? Még azt se látni sárga vagy fehére. Így elindult feléje, és amikor odaért, kiderült, hogy ez az fehér, és hogy egy nagy kupola. Szimbád letört egy indát, hogy megmérje mekkora, de ekkor, mint egy szörnyű szárnyvég, beborította az eget egy árnyék. Mi villantott? A hősünk felpillantott, hát fönt egy óriás madár lebegett, olyan hatalmas, hogy elfedte a napot a sziget felett. Tudod, ki ő? Ő a rúgmadár. 100 ölnyi hosszú szárnya van neki, a kicsinyét elefántokkal eteti, a maradékot meg elássa. És ez a kupola nem áll, az ő tojása. 4 méteres a karma és a csőre, és a lábán van egy szemölcse. Szóval Szimbád picikét megijedt. Sosem látott még ilyet. És az jött, egyre jött, körözött Szimbád fölött, végül leszállt a madár a kupolára, majd a szárnyával befette, hogy kiköltse, és elaludt. Szimbádnak több se kellett. Ott a nagy madár teste mellett a turbányát leoldotta, és megcsavarta egy kötéllé. Így, majd így, meg úgy hurkolta át, csomózta össze, szóval magát pont a rút szemölcse mellé a madárhoz kötözte. Majd arra gondolt, hajaj, csak a baj, mindig, az ágyam ott Bagdadban jobb volt, mint itt. De hát, ha ez a nagy böhönc elvisz az emberek közé. És este lett, majd éjszaka. Szimbád várt, csupasz hajjal, míg el nem jött a hajnal, amikor a rúgmadár fölébredt, és nagyot rikácsolt, és leszállt a tojásról, és fölrepült.